Jó estét kívánok! Szeretettel köszöntöm nézőinket! Dr. Halmi Eszter vagyok, a Magyar Elhízástudományi Társaság ügyvezető elnöke. Az elmúlt héten az elhízásról beszéltem önöknek, annak számos elméleti és gyakorlati vonatkozásáról. Most ebben a műsorban szeretettel várjuk kérdéseiket a témában. Az 1-es 269-03-86-os telefonvonalon. Minden, ami elhízással összefügg, abban nyugodtan kérdezzenek. Az első kérdést, amit Kacor Jánosné tett fel Budapest 10. kerületéből, szeretném megválaszolni. Azt írja nekünk, hogy eddig háromszor fogyókúrázott életében, és mindannyiszor visszahízott. Kövérebb lett, mint valaha. Kérdése, mit tanácsolok, van-e olyan módszer, amivel a fogyókúra után nem áfástól hízza vissza a leadott kilókat? Nagyon jó a kérdés, hiszen igen, sokunknak gyakorlata van már ebben, ezt lehet mondani, és a tudományos társaságunk az elmúlt két évtizedben ismételten hívta fel a figyelmet arra, hogy bizony, ha nem figyelünk oda, akkor az az úgynevezett jó-jó hatás, vagy az áfás visszavétel következik. Ez azt jelenti, hogy az időszakos fogyókúrák, azok rövid ideig tartanak. Egy bizonyos időintervallumban sikerül visszaszorítani a táplálékfelvételt. Sajnálatos módon ebben a szakaszban a szervezet védekezik, és az alapanyag csere egy alacsonyabb szintre áll be. Ezt követően jó, ha meg tudjuk tartani a leadott testsúlyt, viszont hogyha csak egy picit hibázunk, és néhány kalóriával a későbbiekben többet veszünk magunkhoz, mert úgy gondoltuk, hogy elértük a kívánt testsúlyt, és most már nyugodtak lehetünk, akkor valóban duplán jönnek vissza a dekagramok, aztán a kilogramok. Tehát magyarán nem lehet eléggé hangsúlyozni, hogy sokkal fontosabb egy egyenletes testsúlytartás, és sokkal fontosabb egy testsúly csökkentést követően odafigyelni arra, hogy ne hízzunk vissza. Tehát tulajdonképpen az élethosszon, aki hajlamos a hízásra, élethosszonát kell vigyáznia arra, hogy ne nőjön a testtömege. Következő kérdező, Tabajdi Ákos Miskolcról kérdezte, folyamatosan újabb és újabb fogyókúrás tabletták kerülnek piacra, aminek nem mondja meg a nevét. Kérdése, érdemes-e használni őket? Ez is nagyon jó kérdés, hiszen több mint 100-200 közé tehető mindazon ígéretek, módszerek, tápláléki, vagy pedig étrend kiegészítők, amelyek azt ajánlják interneten, vagy esetleg drogériákban, egyéb helyeken, hogy ettől, vagy attól a szertől le lehet fogyni. Azt kell mondjam, hogy csodaszer nincs, hiszen akkor megoldódna az elhízás problémája, és nem lennénk abban a helyzetben, hogy a lakosság több mint 70%-a túlsúlyos vagy elhízott, de nem csak a magyar lakosságé, hanem gyakorlatilag a világ elhízik, ahogy az elmúlt adásban is beszéltem erről. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy ezeket a szereket a mankónak lehet használni. De csodát nem fognak tenni, tehát minden csak úgy hat, hogyha emellett a megfelelő életmódot folytatjuk, életstílusunkat megváltoztatjuk, átállunk egy aktívabb életre, és egy tervezettebb életrendre, és egy tervezettebb táplálkozásra egyúttal.
Természetesen vannak tudományosan igazolt módszerek, ezek közé tartozik alapvetően, amit bázisterápiának nevezünk, az életmódterápia, az előbb említett megfelelő mennyiségű és minőségű táplálkozással, a fokozott mozgásmennyiséggel társulva, megfelelő életrenddel, megfelelő időben étkezve és megfelelő életritmust tartva. Ezen kívül vannak egyéb segítségek, érdemes megfelelő szakemberhez fordulni a továbbiakért, hiszen egy-egy gyógyszeres lehetőség is mindig van a terápiás palettán. Ezek részben vagy a táplálékfelvétel szabályozására hatnak központi idegrendszeren keresztül, vagy pedig a felszívódást gátolják, gyomorbélrendszeren keresztül hatnak, érdemes szakemberhez fordulni, illetve újabban, hát sajnálatos módon a megnövekedett nagy mennyiségű felhalmozódott testtömeg esetén most már sebészeti módszerek is rendelkezésre állnak, azért, hogy a megfelelő testsúlyt, és főleg a szövődményeket, a kísérőbetegségeket kivédjük. Hogy hogyan érdemes belekezdeni egy programba? Mindenképpen, mint ahogy az előző kérdező esetében is felmerült a jó-jó, nagyon fontos, hogy csak az, aki úgy gondolja, hogy hosszú távon áll be egy programra, az kezdjen úgynevezett fogyókúrába. A fogyókúra szót nem is szeretjük, mert abban benne van az, hogy kúraszerű, tehát alkalmi és szakaszos az odafigyelés, ami helytelen. Az életmódváltásban viszont benne van az, hogy az egész életünkre kihat. Gyakorlatilag tudomásul kell venni, hogy anyagcsere betegként, vagyis ha hajlamosak vagyunk arra, hogy a testzsírszövet gyarapodjon időről időre, akkor sajnos az anyagcsere betegséggel nézünk szembe, hasonlóan a diabetes mellitushoz, a cukorbetegséghez, egy élethosszon át kell vele foglalkozzunk. Nézzük meg a következő kérdést Marcali Endrétől, Budaörsről. Azt írja, hogy köszönjük múlt heti előadását, nagyon elgondolkodtató volt. Kérdése, ön szerint mindenki le tud fogyni? Itt a kérdés előttünk, és azt kell mondjam, hogy ez az a betegség, amelyben a legtöbbet tudunk tenni egy megfelelő életmódváltoztatással. Ez az a betegség, amit jobb állapotba tudunk hozni, hogyha saját magunk is odafigyelünk. Hogyha nem arra gondolunk, hogy erre is valami csodaszer, csodapirula és azonnal ható szer lenne szükséges számunkra, és ugyanúgy élhetnénk tovább a nem megfelelő életmódunkat, mert ez nagy tévedés. Tehát gyakorlatilag szerencsések vagyunk, hiszen ezen a betegségen odafigyeléssel is lehet változtatni. Na most, hogy mennyit lehet változtatni, és ki mennyit tud változtatni, ez teljesen egyéni kérdés. Egyéni egészségi állapotunk szabja meg a lehetőségeinket. Gyakorlatilag, amiről korábban is beszéltünk az előző adásban, hogy genetikai és környezeti interakciók jönnek létre, amely nyomán kialakul az elhízás. Az elhízásnak különböző típusai vannak, van az egyszerű elhízás, a simán kalória többlet miatt kialakult elhízás, ott könnyebb egyénileg tegyünk érte, és ha sajnálatos módon egyéb okok is közrejátszottak, akkor nehezebb. De bármilyen okból jött létre az elhízásunk, az, amit tehetünk,
ugyanaz. A megoldás az, ami rendelkezésünkre áll a változtatáshoz, hogy elsődlegesen csökkentenünk kell a bevitt táplálékot, tehát energiafelvételünket meg kell szorítani, és energialeadásunkat növelni kell. Ez is egyéni, hogy ki, hogyan, mennyit tud, és életkor függő is természetesen. Addig, amíg kisgyermekek esetében elsődlegesen a mozgásmennyiséget kell növeljük, a felnőtteknél, főleg, hogyha a mozgás nehezített, lényegesen jobban oda kell figyelni a táplálkozásunkra. Hát egy kedves kérdés következik Tapasztó Istvánné Katikától, Budapest 6. kerületéből, helyből. Írja, a ducinők közé tartozom, és azt vettem észre, hogy nagyon szeretnek a férfiak minket. Én egyáltalán nem szeretnék lefogyni. Kérdése, hogy mit szólok hozzá? Hát ez a felvetés is jó. Az interneten találtam egy olyan kedves tréfálkozást, amely szerint írják, hogy brit kutatók úgy tapasztalták, hogy tovább élnek a gömbölyded nők, mint az őket kritizáló férfiak. Hát valahogy így van ez. Azt kell, hogy mondjam Katikának, hogyha ez a testsúly, ez állandó, tehát van egy túlsúlya, ami gyakorlatilag nem növekszik, és egyéb elváltozások nincsenek még, laborparaméterei rendben vannak, vérnyomása, vérzsírok, egyebek rendben vannak, és nem kúszik fel ez a testsúly, hanem stabilan annyi, stabilan túlsúlyos csak, és nem a veszélyeztetettebb elhízás kategóriájába tartozik, akkor a tanácsom is az, hogy tartsa meg ezt a kellemes gömbölydettségét hosszú távon, lehetőleg élete végéig, és ne gyarapodjon tovább a testsúlya. Következő kérdezőnk Kovács Bálint Egerből írja, imádom a friss kenyeret, és nem tudok lemondani róla. Kérdezi, biztos, hogy a szénhidráttól hízom? Ebben a kérdésben is gyakorlatilag nagyon sok minden van. Egyrészt természetesen jó lenne tudni, csak annyit tudok róla, hogy férfiú, jó lenne tudni, hogy hány éves, jelenleg hány kilogrammban van a testsúlya, megállapodott-e ez a testsúly, vagy éppen folyamatosan nő a testsúlya. És jó lenne tudni azt, hogy körülbelül mi minden egyebet táplálkozik azon túl, hogy szereti a friss kenyeret. Tudni illik, amennyiben a testsúlya ezzel kordában tartható, és egyébként az összkalória felvétele nem több a szükségesnél, akkor a friss kenyeret megengedheti magának természetesen mindenki. Amennyiben viszont jellemzően ez a tápláléka, jellemzően ebből túlzott mennyiséget fogyaszt, és emellé természetesen, mert hát a szép, friss, széles karaj kenyereken, hát nagyon jól el lehet helyezni nagyon sok zsiradékot, nagyon sok feltételt, nagyon sok zsíros sajtot, illetve zsiradékban gazdag felvágott féléket, és lehet ezt önállóan enni, de lehet mondjuk megfelelő mennyiségű zöldfélével kiegészíteni, ez mind-mind más helyzetet idéz elő. Tehát gyakorlatilag ebben az esetben egy
hatalmas kalóriamennyiségről van szó, ami nem csak a kenyérszelet, hanem az összes többi hozzávaló is, és ilyenkor hát limitálni kell. Általában azt szoktuk tenni, hogy amikor a táplálkozási interjú megtörténik az első beszélgetés táján, és megnézzük azt, hogy milyen az addigi táplálkozása annak, aki a későbbiekben a testsúlyát szeretné csökkenteni, akkor ott már is kiderül az, hogy melyik ételféleségből, milyen táplálékokból van túlsúly, és mi az, ami viszont hiányzik a táplálkozásból, tehát az egyes tápanyagok szintjén is értékelni tudjuk azt, hogy milyen irányban lenne célszerű módosítani a táplálkozást. Tehát összességében azt tudom mondani, hogy amennyiben rendezett a test tömege, amennyiben egy konszolidálódott állapot van, amennyiben az összkalória felvétele nem nagyobb, akkor ne legyen lelkiismeret furdalása, hogy szereti a friss kenyeret. Igaz, hogy a megfelelő mértéket meg kell tartani, és nagyon fontos arra figyelni, hogy a manapság az egyik legfontosabb táplálkozási ajánlásunk a fokozott zöldség és gyümölcsfogyasztás, ezt akár naponta 5 alkalommal is ajánljuk a különböző, nem csak elhízás szempontjából, hanem a különböző további krónikus betegségek megelőzése céljából. Nézzük a további kérdéseket. Betelefonálunk még nem érkezett. A Sautner Ottóné kérdése következik, Budapest 13. kerületéből jelentkezett, és azt írja, hogy nem képes fogyókúrázni, egyre nehezebben jár, és a szíve sincs rendben. Kérdése, hogy mit tegyen. Hát itt is jó lenne, hogyha személyesen tudnánk beszélgetni, mert sokkal több adatot kellene tudni az állapotáról. Jó lenne tudni azt, hogy mennyi idős. Valószínűsítem, hogy középkorú, és az is lehet, hogy esetleg már az idősödő korban van. Természetesen a hosszú életszakaszt követő szokásokon igen nehéz változtatni. És tulajdonképpen nagyon gyakran van az, hogy nem sikerül fogyókúrázni. Ilyenkor mindenképpen szakemberhez kellene fordulni ebben az esetben, és mielőbb azt tanácsolom. Közben kérdezőnk van. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Parancsoljon! Én egy olyan dolgot szeretnék megkérdezni, hogy én úgy csináltam a fogyást, most április óta, hogy ilyen naponta mentem, ilyen nem futottam, hanem ilyen 7-8 kilométer gyaloglással csináltam. És számlalóval, és kihagytam a vacsorát. És valóban jó ez így, meg pedig... Mióta csinálja? Áprilisban kezdtem, április végén is, és mostanáig lement 8 kg. Az tökéletes ütem. Én nagyon jónak tartom. Hány kilóról indult? 126-ról indultam, és most pedig 118. Nagyon jó. Megfelelő az üteme a testsúlycsökkentésnek. Nagyon jó, amit csinál. A gyaloglás az, amit javasolni tudunk elsődlegesen. A gyaloglás az egyik leghasznosabb, az egész testet megmozgató mozgásforma. És a gyakorlatban nagy létszámú vizsgálatunk volt erre vonatkozóan, hogy 50 kg-ot gyönyörűen le lehet gyalogolni egy év alatt.
egy 150 kg-ról 100 kg-ra való testsúly csökkentés elképzelhető a napi gyaloglással. Nem kell megerőltetnie a magát, de egy kellemes tempót érdemes felvenni. Na most nem tudom, hogy milyen terepen, milyen területen tud gyalogolni. Hát ez tulajdonképpen egy futópálya, 600 méteres, és akkor ott megyek, és látok egy pár embert, akit láttam, hogy szinte túlsúlyba szenved, és nem lesz lefogni, csak én azt hiszem, hogy ők futni akarnak, és nem bírják. Tehát én azt mondom, hogy egy ilyen 6-7 km-es sebességgel én megyek. Mikor elkezdtem, akkor azt mondtam, hogy utána egyre jobban kívánta szerintem, hogy minél jobban megynek. Nagy öröm ez hallani, és hát nagyon tudom a nézőinknek is javasolni. Tudnélik, ez az egyik legegyszerűbb és legjobban bevált módszer a gyakorlatunkban. A kocogást, pláne a futást nem ajánlom ilyen testsúly mellett, tehát mindenképpen ez a jó, az úgynevezett tempós gyaloglás. Szerencsés még egyébként kiegészíteni a Nordic Walking botokkal a gyaloglást. Tudnélik, az megint egy ritmust ad, illetve a megfelelő felsőtest mozgást is biztosítja a gyalogláshoz. Azt tudom még ajánlani, és hát nagyon, nagyon örülök a telefonjának. Régebben sokat kerékpároztam, és egyszerűen nem ment lassú, hiába mentem 5-6 kilométereket. Itt sokkal erősebb célt értem, mert azt vettem észre, hogy a 40 fokos melegben is kabátba nyomtam a kilométereket, és nagyon jó volt, nem volt semmi probléma. Igen. Voltál víz, azt hittem, és akkor semmi gond. Nézőinknek tudjuk ajánlani a módszerét, és kívánom, hogy hosszú távon ezt folytassa. Így van. Köszönöm, hogy most akkor az esti kajaszki marad, ugye? Az nem volt, ugye, ilyenkor? Na, abszolút nem. Mindig az sem, hogy az esti vacsorát a szöveggel megeszem inkább, tehát így. De ezek végül is mindent, úgyhogy... Így, igen. És akkor épp szám, az kiszámol, hogy ilyen 700-850-900 kalória megy le ilyenkor, mikor ezt az ének csinálom. Az elég kemény dió. Igen. Tulajdonképpen az, hogy éjszakára nem veszünk magunkhoz táplálékot, vagy csak kis mennyiségben veszünk, az nagyon segíti az éjszakai alvást, a pihentető alvást, és gyakorlatilag jobban kipihen a szervezet, és jobban fel tud készülni a másnapra. Úgyhogy ezt a módszert mindenkinek ajánlani tudom. Igen, én is mindenkinek ajánlom. Sok sikert kívánok a továbbiakra. Viszont hallásra! A következő kérdező volt a 15. kerületből. Babickiné Mogyorósi Magdolna, aki azt írja, hogy nagyon kövér a kislánya, csúfolják az iskolában, de hiába próbálja diétára fogni. Ellöki és követeli a tésztát és a kenyeret. Kérdése, segítsünk abban, hogy hová és kihez forduljon, mert hogy aggódik az édesanyja. Ebben az esetben is hát több dolog merül fel az emberben. Egyrészt az, ami ellen már nagyon régen küzdünk, hogy sajnálatos módon a túlsúly és elhízás esetén elsősorban a gyermekek körében igen gyakori az, hogy pejoratív megjegyzéseket tesznek a társaik, és hát akár a legdurvább jelzőkkel is illetik a gömbölyű gyerekeket, és hát ez meglehetősen nyomot hagy abban a gyermekben. Nem lehet eleget mondani, hogy a diszkrimináció és a megbélyegzés ellen küzdenünk kell, mind a gyermekek, mind a felnőttek körében. De a következő feladat az, hogy lehetőség szerint gyermekkorban még könnyebb módosítani, és könnyebb befolyásolni a testtömeget,
mint ahogy ha az évek előre haladnak. Tehát a gyermekek körében kifejezetten fontos volna az, hogy először szakember segítségét kérjük mindenképpen, olyan szakemberét, akihez aztán el tudunk később rendszeresen járni. Nagyon fontos a gyermek részére is az, hogy lássák a figyelmet, lássák azt, hogy foglalkoznak vele, lássák azt, érezzék azt, hogy nem csak a szülők mondják azt, hogy valami baj van, hanem tennünk kell. Szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy a táplálkozási megszorítást azt nagyon ügyesen kell a gyermekek felé kommunikálni. Tulajdonképpen vannak vizsgálatok arra vonatkozóan, hogy túlsúllyal élő gyermekeket, ha a családi körben a szülők és a környezet egyfolytában arra hívják fel a figyelmüket, hogy vigyázzanak, mert hogy el fognak hízni, és még kövérebbek lesznek. Nem szeretem ezt a szót használni, hogy kövér, tehát még gömbölyűbbek lesznek, akkor sokkal nagyobb sansza van a gyermeknek, hogy hosszú távon még több lesz a testtömege. Tehát óvatosan kell bánni a témával, nem állandó szembesítés szükséges a gyermek esetében, hanem igenis a család szokásait, a család mindennapjait meg kell próbálni úgy alakítani, például, hogy ne legyen otthon snack, például, hogy a család együtt sokat menjen el mozogni, kirándulni, sportolni. Ezen kívül a következő lehetőség az, hogy amihez tehetsége van a gyermeknek, olyan irányba irányítsuk el sportolni, mert a gömbölyű gyerekek is például ragyogó vízfekvéssel rendelkezhetnek és ragyogóan úszhatnak. A rendszeres edzéssel gyönyörűen, ahogy nőnek a testsúlyukat, ha csak tartják, és közben megnövik az évi jó néhány centimétert, egyre kedvezőbb helyzetbe fognak kerülni. Ugyanígy, hogyha például gömbölyű gyerekek gyakran jó labdaérzékkel rendelkeznek, nem baj, ha a gyermek gömbölyű, attól még elkezdhet egy-egy labdajátékot, azt, amihez neki kedve és affinitása van, tehát nem biztos, hogy futópályára kell őt vinni, hanem olyan játékos sportokkal megismertetni, amiben örömét lelheti, és ebben az esetben is a növésével akár egy év múlva már a túlsúly rendeződhet, pláne hosszabb távon, egy-két év távlatában. Na most nagyon érdekesek az életszakaszok is, hogy mikor érdemes nagyon odafigyelni. Hát természetesen a csecsemő táplálástól kezdődően, sőt már az anyamékben a kismama táplálkozása nagyon fontos, de a csecsemőkort követően a 2 éves kor például igen-igen fontos a tekintetben, és meghatározó, hogy később mennyire lesz elhízott a gyermek, vagy a prepubertás korszaka 10-11 év között nagyon érdemes odafigyelni fiúknál, lányoknál, és ebben a szakaszban különösen érdemes a sport irányba, a mindennapos mozgásra, edzésre ránevelni őket, amire lehetőségünk van, és amihez tehetségük van a gyermekeknek. Az, hogy a gyermek ellöki az ételt, és követeli a tésztát és a kenyeret, sajnálatos módon egyre több felől halljuk, és tapasztaljuk, és látjuk, hogy a gyermekek lényegesen jobban igénylik azt, hogy azt kapják meg, amit szeretnének. Addig, amíg a múltban gyakorlatilag nem volt lehetőség arra, hogy válogasson egy gyermek, mert az volt, ami az asztalra került, azt vagy elfogyasztotta, vagy nem fogyasztotta el. A mai napjainkat az jellemzi, hogy gyakorlatilag a szülők hagyják, hogy a gyermek szabja meg azt, hogy mit szeret, vagy mit nem szeret. Elcsúszott a világ.
Hát van, amelyik családban lehet ezen változtatni, van, amelyik családban nehezebb ezen változtatni. Az időhiány is az oka ennek, és az is oka, hogy sokan, mivel nincs más módjuk, zseppénzt adnak a gyermekeknek, és akkor a gyerekek azt választják, azt az egy vagy két-háromféle kedvencet, és azt veszik meg, amely nem éppen a legegészségesebb. Sokkal jobban oda kellene figyelni gyermekeinkre. Igaz, hogy ez egy állandó odafigyelést, és több időt, energiát igényel tőlünk. Következő internetes kérdezőre térjünk rá. Forgó Béláné Székesfehérvárról írja azt, hogy a férje már szinte ki sem mozdul a lakásból, mert nem tud feljönni a lépcsőn. Fullad, rettenetesen horkol, és hiába mondja a kedves felesége, hogy nagy baj lesz belőle, ő csak int és legyint. A kérdés, mit tegyen, mert kétségbe van esve a hölgy, és aggódik a férjéért. Gyakorlatilag jogos, jogos az aggódás, hiszen, mint ahogy leírja, többféle társult betegség is itt már jelen van ebben az esetben, és különösen a horkolás, amit itt megjegyez a hölgy, az úgynevezett alvási apnoe lehet jelen, amely miatt nem megfelelő az éjszakai alvás, amely még nehezíti a testsúlyjal együtt az általános állapotot, további testsúly növekedéshez is vezethet, és a gyakorlatban addig, amíg rosszabb állapotba nem kerül, addig kellene megfelelő szakemberhez fordulni. Azt gondolom, hogy most már olyan életkorban, valószínűleg középkorú az úr, ebben az életkorban érdemes akár évente bizonyos kontrollvizsgálatokra elmenni, és annak eredményeképpen szakemberrel konzultálni. Alváslaborba is mindenképpen javasolnám, hogy jusson el, hiszen ma már lehet segíteni ezen a jelentős mértékű horkoláson is, amely nem csak a kedves feleségét zavarja, hanem valóban nagyon nehéz egészségi állapotot is okozhat. Azt kell, hogy mondjam, hogy sajnálatos módon az, hogy a kedves felesége aggódik, attól még az úr nem lesz jobban. Tehát mindenkinek saját magának kell a saját egészségével törődeni. Sajnálatos módon a férfiak nehezebben kaphatók erre, hiszen a férfiak, akik még mindig az erősebb nemnek gondolják magukat, és én is azt gondolom, hogy azok egyébként, hogy mi az nekik, és egy férfi attól férfi, hogy gyakorlatilag ilyen apróságokkal nem foglalkozik. A gyakorlatban nagyon erőteljes egészségkárosodásnak kell lennie, amely a férfiakat, főleg az idősebb férfiakat arra ösztönzi, hogy változtasson az életmódján. Fiatalabb férfiak esetében ma már tapasztaljuk azt, hogy ők sokkal fogékonyabbak a sok-sok felvilágosítás és sok-sok egészségnevelés következtében, amely az utóbbi évtizedben általánossá vált. Ők most már sokkal fogékonyabbak arra, hogy igen, figyeljenek az életvitelükre, igen, figyeljenek az életmódjukra, és az egészségükért jobban felelősnek érzik magukat, mint az idősebb korosztály. További kérdések is érkeztek interneten, amivel még nem foglalkoztunk.
Török Márti Budapest 9. kerületéből kérdezte. Többféle diéta létezik. Hallott már a vércsoport, az elválasztó és a ketogén diétákról. Melyiket tartja a legjobbnak? Kérdezi. Ez a kérdés is nagyon jó, hiszen úgynevezett divatdiéták évente, fél évente bizonyos gyakorisággal megjelennek a világban, és hát először azt reméljük, hogy csodát tesznek, nagyon jó hírek vannak, és hát ezt követően sajnálatos módon hosszú távon valahogy nem marad meg a létjogosultságuk. Ezért is hívjuk divatdiétának. Így volt ez a vércsoport, vagy az elválasztó diéta esetében, és gyakorlatilag ezek is tudtak hatni, ahogy a műsor elején a különböző idézőjeles csodaszerekről említettem, hogy mankónak használhatók. Itt is a vércsoport diéta is, és az elválasztó diéta kapcsán is, hogyha belegondolunk, ezek segítséget nyújtottak abban, hogy az összkalória bevitelt sikerült csökkenteni vele. Tehát észre sem vette a testsúly csökkentésre vágyó személy, hogy addig, amíg azzal foglalkozott, hogy egyik nap mit nem eszik, másik nap mit ehet meg, az összkalória bevétele ezzel a módszerrel csökkent, és ilyen formán ezek hatottak, hogyha valaki odafigyelt, úgy, hogy gyakorlatilag nem azt mondtuk, hogy csökkentse az energia bevitelét. Na most a ketogén diéták elődje, szintén Hollywoodból származó Atkins diétáról is már sokan hallottak, ahol a nagy mennyiségű szénhidrát megvonás és nagy mennyiségű zsiradékfogyasztás volt javallott, illetve hát további változatai is voltak ezeknek. Na most jelenleg egy nagyon új irányt jelent ismét a ketogén diéta, amelyet korábban epilepsziában használtak. Napjainkban viszont újabb és újabb kutatások, nemzetközi kutatások vannak arra vonatkozóan, hogy melyek az előnyei. Azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon sok esetben megfontolandó ennek az alkalmazása, hiszen arról van szó, hogy a jelentős szénhidrát bevitelünk, amely lakossági szinten is jellemző, hogy az összetételesen megfelelő egyszerű szénhidrátokból elég magas a felvétel, illetve saját vizsgálatomban is nagyon érdekes módon azt találtam, nagy létszámú vizsgálatomban, hogy az úgynevezett morbid, vagyis vészesen elhízott férfiak fogyasztanak kifejezetten sok egyszerű szénhidrátot például. Tehát egy kicsit más a férfiak és nők tápanyagigénye, táplálékfelvétele, ahogyan megengedőbbek vagyunk, tehát egy nők esetében elhízásról egy 40%-os testzsír arány fölött beszélünk, addig a férfiaknál 25, illetve maximum 30% lehet ez az úgynevezett testzsír arány, tehát más a felépítése a férfiaknak, nőknek, ezért más egy kicsit a tápanyagigénye a férfiaknak, nőknek, ezt hosszasan lehetne részletezni, viszont az általánosan elmondható, hogy az egyszerű szénhidrát felvétel csökkentendő lakossági szinten is. Tehát amennyiben a kalória megszorítás mellett megszorítjuk a szénhidrát felvételt, mert gyakorlatilag ez az alapja a ketogén diétának, azzal elébe megyünk annak, hogy
könnyebben tudunk a későbbi idők folyamán tartani és tovább csökkenteni a testsúlyunkat, hiszen a szénhidrát felvétellel nincs egy azonnali vércukorválasz, nincs egy azonnali ismételt gyors megéhezés, tehát gyakorlatilag amellett, hogy az összkalória felvételt javaslom megfogni a szénhidrát felvételünket is. Napjainkban egyébként is túlzott a szénhidrát felvételünk. Hogy mit fogyasszunk, összetett szénhidrátot viszont fogyasszunk, ez azt jelenti, hogy a zöldség, gyümölcs fogyasztás az nem győzöm hangsúlyozni, igen-igen fontos. Tehát friss zöldfélét minden nap fogyasszunk. Nagyon sokféle kérdés került terítékre, és különösen a betelefonálónknak örülök, hiszen gyakorlatilag az egyik legjobb módszert elmondta, amellyel a testsúly csökkenthető, és magas testsúly is csökkenthető, tehát nagy túlsúly is csökkenthető. Egy dologra kell figyelni, hogy a gyaloglásnál megfelelő cipőt használjunk, és ahogy elhangzott, futópályán gyalogol az úr. Ez azt jelenti, hogy nem betonon, tehát az ízületeinket is kíméljük vele, nem beszélve arról, hogyha több testsúly van, akkor igencsak fontos odafigyelni az ízületeink védelmére. Emellett az, hogy használja a lépés számlálóját, ez megint egy nagyon jó visszajelzés. Tehát gyakorlatilag az önkontrollunkat érdemes fejleszteni, tehát hogyha egy saját magunk által vezetett lassú testsúly csökkentésbe kezdünk, akkor gyakorlatilag melyek azok a mankók, amelyek segíthetnek nekünk? Hát először is, ha szembesülünk azzal, hogy mit étkezünk, ehhez egy étkezési naplót jó lenne vezetni. Másodszorban az életrendünket alakítsuk megfelelő módon, és legyen ritmusa a napi életünknek, az éjszakai és nappali ritmusunk meglegyen az étkezésünk ritmusa, és meglegyen az, hogy a napi mozgásmennyiségünk mennyi. A lépésszámláló azért nagyon jó, mert például erre is volt nemzetközi vizsgálat, miszerint akik lépésszámlálót használtak, azok lényegesen többet tudtak fogyni, hiszen a visszajelzés ott volt, ott rögtön lehet látni, hogy jaj, ma nem teljesítettem annyit, akkor holnap megint odafigyelek. Tehát ugyanúgy, mint ahogy a táplálkozás vonatkozásában az étkezési napló, a mozgás vonatkozásában például ez a lépésszámláló egy igen kiváló eszköz arra, hogy saját magunkat kontrolláljuk. Vannak újabb módszerek is, amelyek pszichésen is támogatnak bennünket, relaxációba segítenek bennünket, szakemberhez is fordulhatunk, hogyha szükség van rá. Napjainkban nagyon-nagyon előtérbe kerül az a technika, hogy tudatosan éljük meg a napjainkat és pillanatainkat, tehát tudatos jelenléttel legyünk saját magunk irányába. Tudatosuljon az bennünk, hogy mikor, mit és miért csinálunk. Tehát ne legyen olyan, hogy automatikusan kinyitom a frigidert, ne legyen olyan, hogy automatikusan elől van valami, és oda nyúlok, és rendszeresen fogyasztok belőle. Munkahelyen vizsgálták egyébként szintén külföldi vizsgálatban, hogyha ki volt téve asztalon cukorka, vagy rákcsa, vagy bármilyen ropogtatni való, könnyen fogyasztható termék a munkahelyen a munkatársak kedvére és kedvtelésére, akkor bizony mérhető volt az a
horribilis mennyiségű napi kalória többlet, amit ezzel vettek föl, és ennyivel növelték a kalória felvételüket az ott dolgozók, úgyhogy szinte nem is gondolná az ember, hogy akár egy 20%-os energiafelvételt is jelent egy ilyen egyszerű dolog, hogy valami ott van kéznél. Tehát a gyakorlatban az, hogy tudatosan éljük meg a napjainkat, igen-igen fontos. Nagyon sokféle kérdés volt. Én azt gondolom, hogy a testsúlycsökkentéssel kapcsolatban sok mindenről tudtunk beszélni. Igen-igen fontos a testsúlytartás kérdése, erre muszáj visszatérnem. Tehát a feladat az, hogy ha sikerült csökkenteni a testsúlyunkat, akkor vegyük tudomásul, hogy egy úgynevezett lecsökkent testsúlyon kívánunk élni tovább, amelyhez az kell, hogy folytassuk az odafigyelést és a megfelelő életvitelt. Gyakorlatilag, ha már nem tudjuk tovább csökkenteni testsúlyunkat, csak egy 5-10%-kal lejjebb kerültünk, mint amennyi a korábban volt, azzal már jelentős úgynevezett egészségi hasznot hoztunk, szervezetünk annyival megkönnyebbült. Ennek a megtartása viszont kell legyen a hosszú távú cél. Tehát gyakorlatilag nem is a testsúly csökkentés, hanem a testsúly tartás az, ami hosszú távon és igen-igen fontos. Tekintettel arra, hogy a szervezet az életkorral is, az úgynevezett élettani testsúlygyarapodással is egyre magasabbra kúszik. Ha ezt sikerül kivédenünk, akkor már jelentősen tettünk az egészségünk érdekében. Nagyon érdekes az is, hogy gyakorlatilag a test tömeggyarapodással az idősödésünket is elősegítjük, erre is számos állatkísérlet volt egyébként már a múltban, tehát az öregedés bizonyos jelei abban a csoportban, ahol túlságosan sokat táplálkoztak, rhézusmajmokon vizsgálták ezt, szemben a normálisan táplálkozókkal előbb jelentek meg a különböző öregedéssel összefüggő jelek. Ezért azt tudom tanácsolni minden kedves nézőnknek, hogy rendszeresen álljon rá a testsúlymérlegre, a fürdőszoba mérleg legyen a barátja, nem kell naponta, pláne nem reggel este, de hetente egyszer, ugyanazon a napon érdemes lenne ráállni a testsúlymérlegre, és hogyha az ugyanazt mutatja, mint az előző héten, akkor legyünk elégedettek és boldogak, és főleg a frusztrációt kerüljük el, örüljünk annak, hogy nem gyarapodott a testtömegünk, örüljünk annak, hogy egyenletes és azonos testtömegben tudunk létezni, viszont mozogjunk minél többet, hiszen azonos testsúly mellett is az, aki többet mozog, az, aki aktívabb, az, aki edzettebb, annak az egészségi kilátásai lényegesen jobbak. És ezt szeretném főüzenetnek szánni. Nagyon szépen köszönöm figyelmüket, és várjuk a későbbiekben is kérdéseiket műsorainkban. Viszontlátásra!